Jó srácok, ennyi volt, időszűke van. Holnap játszunk többet, kevesebbet beszélünk. Fekete-kék van, fekete-kék van. Tényleg, tényleg. Viszont az nem marad el. Na jó, most aztán végigugráljuk az egészet. Hadd lássam, figyelj! Csupa fiatal van a teremben, figyelj! A téren abból nem hallom jól. Minden beszélek, tökéletek, láthatom már szó. Csak szív, így szív. Önként, ha megtelt a véled, a szállít fut tovább. Nincs senki, nem vár, a félek, az éjszaka fej át. Így táncok végleg, táncolok jól. Nézd fel az égben, még ott mászol veled hangja. És jön, lassan szállsz veled. Sötétséggel ez áll az ember lép. Csak szív, így szív. Szívben az arcomba téren a meredek szél ott. Kézzel a vérre a fessel az édes elragad. Így tűz van égen, táncolok jól. Nézd fel az égben, mászol veled hangja. És lassan szállsz veled.
és uraim, elnézést, talán 2 vagy 3 dallal többet terveztünk, de ma este csak ennyire futotta az időnkből, hiszen szűkös és záros határidőkön belül vagyunk még ma este. Szóval engedjétek meg, hogy bemutassam egyenként is a csapatot. Azt mondja, hogy Fehérvári Attika, basszus! Itt lesz az Ádi és Szemenyei Ádi. Tőle szól ilyen vaskosan. Az egész, és hát ugye az egésznek az agya, a fő szerkesztője, kitalálója, az őrült feltaláló, Csányi Szabolcs! A magyar gránc pohátárja. És hölgyeim és uraim, a legpontosabb tempó, a legkülönlegesebb játék, ez kétségtelen, ne is fokozzuk. Hölgyeim és uraim, Csányi és Zolika! Ez volt a Blackout zenekar 30 évvel ezelőtt, valamikor egy fekete-kék, rengeteg élmény volt még benne, ma este így tudtunk róla mesélni, esküszöm, és hogyha nem hiszitek el, talán láttátok, hogy visszarepültem az időben, és benne voltam a hangulatban. Hallassátok kérlek a hangotokat, az énekesünk, Kowalski! És hogyha megengedtek, csinálnánk egy fotót is veletek. Benne vagytok? Akkor jó magasra a kezeket, hadd lássuk odafönn és idelen. Ó, nagyszerű, amikor szólunk, akkor jöhet a kéz fel. Új, bassz meg el! Baszki, akivel az egészet kitaláltuk és megcsináltuk, és gyakorlatilag minden promóciónk ősatja, Andrics Lacika. Baszki, ne haragudj. Van még valaki? Van még? Na, hölgyeim és uraim, akkor csináljunk egy közös fotót, ez egy 30 éves emlék. Na. Nélkületek nem lett volna, azt mondja a Szabika, hát ez így van egyébként. Köszönjük szépen, tapsoljátok meg magatokat is. Igen. És köszönjük természetesen a stábnak és mindenkinek, mert úgy hallottam, hogy kurva jól szólt az egész. Köszönjük szépen, sziasztok! Na figyelj! Akkor kezed föl! És állva is. A Szabi úgy szereti. Áll az ászló. Na, hadd halljam! Kezed föl, hangot ki! Nagyon szépen köszönjük, az Isten áldjon benneteket. Igen.